következik a főmérkőzés. Icarus érkezik. Az ellenfele pedig nem más, mint Tommy End lesz. Hallott, figyelj engem többször, hogy megy, jó? Azonnal csere. Tommy End, aki eléggé elismert pankrátor és elképesztően technikás. Icarus tökéletes ellenfele a fight, az igazi harc, amit megígért Tommy End Icarusnak. És itt is van. Hős kontra antihős mérkőzés. A HCV első bajnokát látjuk a képen. A másik sorokban pedig Tommy End, akire már pankrációs körökben ismert, az ismeri. Egy szorításra kezd Tommy End Icarus ellen, Icarus azonban ezzel valószínűleg ki tudja védekezni magát. Meglehetősen technikás dolgok mennek a ringben, és a mérkőzés vezetője Otto ezt is jósolta, meglehetősen technikás lesz. Le vagy merülve! 42 percnél jár. Ez. 42 percnél jár. Ki bírja? Mi? Nézd meg. Hát akkor kész. Akkor megvan az ok. Icarus meg tudja dolgoztatni Tommy Endet, és ez valóban látszik is, hogy kiegyenlített ez erők küzdelme. Icarus próbálkozik Tommy End ellen, aki Tommy End észre ki is tud szabadulni, és valóban veszélyes ellenfél lehet. Nem találják a fogást egymáson egyelőre. Tommy End hát alulról próbálkozik Icarus lábával.
Egyelőre jól néz ki, mert előnybe került. Tommy Andy tovább próbálkoznak a ring mellett. A ringben. Csak-csak megtalálják a fogást egymáson. Technika az megvan, ez biztos. És mindegyik tudása elegendő az, hogy legyőzze a másikat. 50-50%. Komoly odarúgások ezek. Icarus megtalálta most ismét a fogást, és most talán egy submissionnel megdolgoztatja Tommy Endet. Ja, talán érdekesek, hogy Tommy End több neves pankrátorra is megmérkőzött már, többek között Bryan Danielsonnal, vagyis hát ahogy most ismerik sokan, Daniel Bryan-nel, a WWE arcával. Illetve Chris Hero-t is ide említhetjük, aki egy kicsit rákóstolt a WWE-ben az NXT-re, azonban szerintem nem nagyon jöttek ki egymással, és visszatért a Ring of Honor-ben, mekkora rúgás, de Jézus Isten! Tommy End részéről. Ez meglepte Icarust és valószínű mindenkit. Működök? Ez igen szép volt. Tommy ennek Atlantika meg van sérülve. Ez valóban egy kemény harc. Gyönyörű mozdulat Icarustól, ez epic, amit ezek művelnek. Ez a pro wrestling. Ezt tanulja meg mindenki. Icarus ugrásra készül, de azonban messze van Tommy End ehhez. Gyönyörű! Az Icarusnak nagyon szép volt. Sotottus, 1, 2, nincs meg. Közel volt, és Tommy End tudja, hogy ez így veszélyes eléggé. Icarus nagyon sokat fejlődött utolsó találkozásuk óta, és ezt ő ki is mondta. Hát ez így Tommy Endnek egyelőre nem fog sikerülni, és Icarusnak se. Azt a mindenit, ekkora rúgás. Jézus Isten! Ezt szerintem senki nem gondolt át, Icarus főleg, hogy ebből rosszul is kijöhet. És valóban, Tommy End az, akire oda kell figyelni. Tommy End próbálkozik pinnel, 2, nincs meg.
Azt a mindenit. Hát nem tudom, hogy a felvétel mennyire fogja ezt visszaadni, ami itt van, de elég biztos benne, hogy nem fogja. A Jézus Isten, mekkora rugások ezek. Jézus Isten, milyen, hát ez nagyon bedurult, hogy megkapta a fonalat. 1, 2, nincs meg. Tommy End továbbra is uralja a mérkőzést. 2-4 Koroszna föl tudott kelni még. Submission-ne próbálkozik. Egyre hatásos is. Icarus próbálja visszavenni az irányítást a meccs alatt. Ami egyre esik annyira, hogy pin helyzetet tud kialakítani, 2. Jaj, ez tarkóra ment. Mindenit. Icarus kezdi nagyon elveszteni a mérkőzési rendező irányítást, és ez már kezd nyomasztóvá válni valószínűleg neki, és a rajongói számára, akik értetik Icarust is, nem is szeretik, de hogy mindenki elismer, hogy Tommy End méltó ellenfele. Ajjajjaj, egy luft. Tommy End, amit már hosszú ide nem láttuk a mestől. Luft a 2 tattás betalált Icarustól. A bíró el kell számolni, hogy ha valaki nem kell fel 10-ig, akkor vége a mérkőzésnek. De hát nem kell félni, mindegyikük keményen fából faragták. A képen látható Tommy Endet pedig. Hát, róla nem is kell beszélni ilyen szinten. Mert amit a ringben eddig a meccs alatt láthattunk, az mindent igazol. Hatalmas küzdőszellem mind a 2. És Icarus ott katrázni mekkora! 1, 2, nincs meg, és ott a tus, 1, 2, nincs meg, ott a tus, 1, 2, nincs meg, és megint ott a tus, oda-vissza megy az adok-kapok. Azt a mindenit mekkora ütés, és ez meg lehet Icarusnak. Nézzük, 2, és nincs meg. Nincs meg Icarusnak. És azt már győr sem érti. Ajjajjaj, Tommy End vissza tud kontrázni, és ebből jól is kivehet. A képen látható módon. Ja, azt a mindenit. Ez meg lehet Tommy Endnek, 1, 2, nincs meg.
Nincs meg! Ez sincs meg! Ahogy mondtam, teljesen kiegyenlített erők küzdelme ez. Tommy End valami eléggé kemény dologra készül. Azonban Icarus tudja ezt, és megpróbálja tenni, hogy ez nem így legyen. Mi ennek a vége? Szép. És ebből Icarus egy Sventomommal befejezheti, és nincs meg! Ezt is kivédte! Tommy End, vajon most megnyomhatja? 1, 2, nincs meg. Jézus Isten! Tommy End itt befejezheti ezt a meccset. Ez nyilvánvaló. Övé az előny. A ring egyik királya, erről nem is kell beszélni. Tommy End! És itt a vége! 1, 2, és nincs meg! Hát nincsen meg! Az adok-kapok. 50-50. Teljesen megtippelhetetlen mérkőzés. Tommy End tudja, mi kell Icarushoz. És talán meg se lepődött ezen, hogy ez nem sikerült neki. És most Icarus tud visszakontrázni, igen, így van. Na Icarus. 1, 2, és nincs meg az sem. Na jött ismét a Sventon Bomb. Sventon Bomb, és megvan! És jött a tus. 1, 2, 3! Icarus Anyás győztese! Hölgyeim és uraim, az én meccse! Ez az én meccse, mert biztos vagyok! A meccs győztese, tehát Icarus! Aki azt gondolom, hogy a ring királya is, Európa szinten! Megmerem kockáztatni, hogy világszinten tudna bizonyítani ez a elképesztően technikás pankrátor. Icarus tehát a meccs győztese. Nincsenek szavak erre a mérkőzésre. Az év meccse, hanem az évtized mérkőzése. Mind a kettőjük ugyanúgy megérdemelte volna a győzelmet. És azt gondolom, hogy egy nagyon kevés döntött el. Egy nagyon minimális. Icarus és Tommy End. Európa két legjobb pankrátora. Egy ringben. És azt gondolom, hogy ezek a nézők, akik ide kilátogattak, történelmet láttak. Hős kontra antihős. Ez a szép a sportban. Ez a szép a pankrációban. Hölgyeim és uraim, ez volt a dicsőség napja. És ez pedig itt az év meccse. És itt az év párosa. Tommy End és a meccs győztese, Icarus.
Hölgyeim és uraim, mi is köszönjük szépen a figyelmet, ez volt a Pro Wrestling Live News és a Dante Fotó. Köszönjük szépen! A Dicsőség Napja gáláról. Ez az! Különös hónap múlva találkozunk legközelebb. Április 26-án ugyanis újra felrobbannak a tűzijátékok, amikor a Vilszakhat bemutatja a harmadik Szegedi Bankáció Super Show! És most pedig következik a közönség találkozó, hol és aláírásnak kérhetek kedvencemektől. További kedvesek kívánok mindannyiatoknak! Április 26-án találkozunk! Szegeden a Szegedi Bankáció Super Show! Sziasztok!